Hello, sziasztok! Én itt a Gon vagyok, és ezt a Mass Effect 3-mal fogok játszani. Itt a játék kezdete, ez még csak a demo, mert nem nagyon tudtam letölteni, mert hát az elég sok gigabyte lett volna. De hát, itt a story. Gyorsan elnyomom, tök mindegy, mit választok, tök életes, nem mindegy. Minket nem nagyon érdekel a sztori, és 14 ebből most ez különbség. Mert úgy döntöttem, hogy ne csak Minecraftról szóljon a csatorna. Szóval, mit tudom én most erről fog szólni a csatornán, szóval ja. They're expecting you to, Admiral. Hát jaja. Anderson? Nem nagyon érdekel, most már tudunk nyomogatni, Space-szel elnyomjuk az egészet. We were hoping you would tell us. Nyomni! Mennyit tudok elnyomni ezeket, de mindent elnyomtak, UK headquarters has a visual. Itt jön ez a jó rész. Pillanat. Várjátok, itt ez nagyon hatalmas. Ez, hát hihetetlen. Egy gigabájttal megy a játék, amikor úristen mennyit foglal magába. Ez hihetetlen, nagyon sok. Tényleg nagyon sok gigabájt foglal magába, így is. És még 31 FPS vagy 30. Minecraft meg 24-jel fut. Az meg 30-31-en mega marad. Jó, még itt a sztorinál, amikor semmi sincs. What should we do? A sztorinál, hát itt még ad 30-31. Föl, le, nem megy. The only thing we can. We fight or we die. Mi oda akarunk menni? Jó, ezt kell követni. Nem szeretnék leesni, úgyhogy Space Bar talán. Jaj, szokás. Deathlock. Take a running jump. It's farther than it looks. Hallod? Ez a híró, Come hallod? on, let's go. Mentünk. Te vezet. Come on. Szóval We'll have hírónak to go lenni. this way. Looks clear. Let's go. Lieutenant Commander, Szerintem you read me. I'm passing in Shepard. Ó, tényleg fél. Ez hülye, menj már. We're about 5 minutes. Huss! Take him out. Azt kettő. Mit kezd kell ahhoz kettő? Ja, hogy értem. Shoot him. I'm out of ammo. Come on, we gotta move. Nem fogyasztom. Annyira, ahogy mondják a mat. Nem szeretném. Ő az ilyen híró és így elővakszik. Have to take these things out the old No fashioned way. ammo! Hallod? Ez a fetakat is akar. Le fogom nyomni őket. Én tűnsz! Megölöm a haverodat is. Don't let him grab you. Tudom, az mit jelent. Leépülök. Ó, hallják! Halljátok, az úgy nem kicsi. Az úgy nem kicsi űrlény, én azt mondom. Hogyha az űrlény. Gotta find a way out of here. Itt a kisgyerek, most miért nincs itt szélség? Watch it. Ó! Mi? Ezt hogy csináltam? Én egy híró vagyok. Azt a jó. Through this way. Nem annyira In érdekes. here. Már nincs itt senki, rájött, hogy a gyerek már elmondott. Hülye vagy, nem is akarja, hogy magával vitt. Menjél már! Én akarok híró lenni. This is a goddamn mess.
Aztán ezek az így eléggé szárság. I won't be responsible. Jó, de You're not menjünk. responsible. Azt a mozgást. Én akarok ilyen lenni, mint az elé. Grab some ammo. És azt nem. Pont azt nem. Ó, albó. Let's keep moving. Végre albó. Leugrik. Hú, hallod? Ó, úgy hogy pont minket jönne észre. Miniméz. Megyek rá. Lieutenant Commander, Ashley. Tudom miért jelent, de... Á, az nekem rossz. Ja, ezt a részt tudom. Eddig még azt mentem. Nem, még tovább is mentem. Normandy, we're going to reroute. Lehet leesni. Copy. Normandy, come in. Friendlies. Ja, ott van a bocska. You two Mit all right? jönnek ezek a buszok? Semmi. Fúj. Keep your head down. Kell az abból. Nice shot. Reloadoljuk. Finish them all. Kus. Van még? Nincs. Ha itt örök vagy. Full a vonszony. Hiszem, hogy full. De kelljek. Nem tudom. Na, azért még jó. Let's get to that gunship. Ezt a mozgást halljátok. Itt nem tudtam, hogy kell rámenni, vagy hogy kell felmenni, aztán rájöttem. Nagyon egyszerűen. Úgyhogy. Mert itt még vannak kukacok. Kanyarni a shiftet. Leftet itt van. És itt kezdjek vele. Ó, there's space. Ó, halljátok, milyen kezem van. Ott az üllény. Ott is egy. Bírom. De nem bírtam ki. Elfogy az ammom az ammom, akkor megörülök. Most lesz, hogy elfogyom. Teljesen. Ott az ammó. Kuk, nem. Mit csinálsz? Szerintem nem lesz. Ott is van még egy. Ez is kidöglött. Azt hogy csináltam? Az úgy tényleg hogy sikerült. Na menjünk. Hú. Szerintem itt. Ide kell jönni. Ja, ide. Jaj, ezt tudom, ezt a részt. Ez még megy. Ez egy igazi híró részleg. Megint jönnek ezek. Okosak. Most ez az utolsó történet, hogy okosan kell csinálnunk. No more cicix. De ez valahogy jobban csináljuk.
az, hogy jobban csináljuk, hanem itt sincs ammó. És mit kezdjek, halljátok? Nuku ammó, hogy halálkomoly. Végre! Ilyenkor jönnek, amikor már nincs ammó. Ez halál nagyon király. Let's go. Ez is érted. Hát ezt nem hiszem. Ilyenkor tudnak jönni, amikor már ezt a szét. Amikor már nincs ammo. És mit kezdjek én ezzel? Welcome back, Shepard. Istenem. Szerintem nagyon hírók vagyunk. Shepard! Come on. Ő nem akar ide jönni. Ezt nem értem, miért, de nem. Hagyjuk is békén. There's a million more like them and they need a leader. Ez Isten, nem figyelj ide. De most már ide figyelek. 14 perc van, ez szar sem. Megtelek a cicák, azt nézem, hogy We need cicák every baszod meg. species and all their ships Ez hogy to even have a hol chance at vannak? defeating the Reapers. De igazi hírok vagyunk. Talk to the council. Convince them to help us. Ne beszélj már, hanem What if they akkor, won't ha listen? nem jön, akkor nem Then jön. make Csá. Itt Now go. érdekel. That's an order. I don't take orders from you anymore. Remember? Szerintem. Consider yourself reinstated. Ó, kaptunk tőle egy nyakit. Nyakit? Nyakláncot. You know what you Ezt have to nem do. mondani. Csak azt mondtam, hogy nyaki. Nem I'll be mondtam, back de for azért. you, and I'll bring every fleet I can. Good luck. Good You luck. too, Shepard. Na csá, menjünk, azt mehetünk. Menjünk. Bye bye. Azt a vizet, az hogy került oda? Eddig az nem volt ott. Itt a gyerek. Láttunk a csatornába. Láttunk a legelején, aztán a csatornába is láttuk. Mert nem a csatornában, hanem a csatornában. Az előzőben inkább így mondom. és aztán jó. Végre. De meghalt a... Nem már. Én ezt nem játszok többet. Istenem, fúj, meghalt. De hogy lehet valaki ilyen szívtelen készíti? Fú. Nem látom. Nem lehet még ilyen. Istenem, miért? Csak értem, hogy valaki el akart nyomni. Szól vagyok. Ahol? Jaj, már nem a föld. Szerintem nem a földön vagyunk. Nem a földön vagyunk, de azért. De eddig milyen szép. Halljátok? Mass Effect. Hallod? Ez eddig nem a játék volt. Hú, hogy ez felhúzott engem. Na de mindegy. Ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok! Még veszi? Hű, eddig szerintem már nem veszi. Na de, sziasztok!